こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow supposed till we bubble up. Lay your same boat, swimming if I can't flow. With the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, driving like Geronimo. Popping traffic, can't flow supposed till we bubble up. Undercover, they don't know. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk Somával mindenkit innen a Nissan Heritage Collectionből, amiről őszintén szóval azt kell elmondanom, hogy első körben úgy kezdtem el szervezni, hogy ide jöjjünk, hogy ez egy múzeum, és csak így beírtam, hogy majd jövünk. Aztán a Nissannal történt megállapodások alapján elkezdtünk levelezni a Nissan vezetőségével, meg a PR osztállyal, és kiderült, hogy hát ez nem egy múzeum, hanem ez egy kollekció. És ha jöttünk volna magunktól, akkor mondjuk pont a sorompónál vertek volna arcba, hogy lehet visszafordulni, tehát itt négyen vagyunk bent konkrétan. Igen. És a mai feladatunk az lesz, illetve főleg Somának, hogy az utcai autók történetét tudjuk, hogy nem lehet mindegyiket bemutatni, sőt egy kis százalékát is nagyon nehéz, de sztorikon keresztül Soma be fogja mutatni nekünk, hogy hogyan alakult a Nissan utcai autózása, és egy nagyon vicces kis járműnél állunk, ami egy elektromos autó volt már a II. Világháború után azonnal. Tök jó a történetem, majd Soma mindjárt elmondja nekem, az a kedvencem hozzátéve, hogy ennek már annó 70 km volt a hatótávolsága, és mint tudjuk, ez egy elektromos autónál nagyon fontos, és mi most azon remegünk, hogy a Arya Nismóval visszaérünk-e innen a kereskedésbe, mert merül, de ez már szép új világ. Szép új világ, de ez már ment akkor 70 kilométert. Mi a sztoria? Hát ez azért fontos mérföldkő egyébként a Nissan történelmében, ugyanis a Nissannak szoros összefonódása van a Prince Motor Company-val, illetve annyira szoros, hogy 1966-ban be is olvadt ez a cég a Nissanba, és igazából ezzel a céggel karöltve csinálták meg a Skyline GTR-nek a versenyautó változatát, viszont ennek a korábbi sztori ennek a Prince Motor Company-nak ez az, hogy a világháború alatt Tachikawa Aircraft Company néven repülőgépeket gyártott, ki 36 meg ki 74 repülőket. Tachikawa, Jézus! És az a lényeg, hogy ez változtatgatta a nevét, tehát Tachikawa-ból átment utána Fuji Precision Industries-ra, majd utána lett Prince Motor Company, aztán megint Fuji Precision Industries, aztán megint Prince Motor Company, viszont ők csinálták a Nissannal, ami akkor még nem Nissannak nevezte a modelljeit, hanem Datsunnak, ezt a Tama típusú autót, ami egy elektromos autó volt, és azt azért volt szükség, vagy azért gondolták, hogy úgy, hogy ez jó lesz, mert a világháború után nem igazán volt üzemanyag. Viszont volt vízerőmű, tehát volt áram. Úgyhogy úgy gondolták, hogy ez egy tök jó alternatíva lehet, csak aztán hamarabb felépült az ország ebből a megrottyanásból, mint ahogy azt tervezték, úgyhogy ez így parkolópályára került. És innen egyébként át is kanyarodnék, ha már Prince Motor Company, ugyanis van egy nagyon érdekes modellje ennek a Prince Motor Company-nak, ami ugyan nem lett sikeres az ára miatt. Akkor olcsóság jön, már érzem. Igen, viszont mindenképpen meg kell említeni, ugyanis elmondás alapján mai értéken ez a legdrágább utcai Nissan ebbe a kollekcióba. Viszont ennek az új ára már mai árfolyamra, tehát inflációval átszámolva 20 millió yen. Tehát ez így került bemutatásra. Becsöngettek az ebédhez. Ez nekünk szól, hogy menjünk. Szóval ez nem lett egy sikeres modell a magas vételára miatt, viszont itt még ugye aktívan kihasználták a Prince brand nevet az autóknál, és azt még kihagytam az előző gépjárműnél, de a Nissan kezdetekben, tehát a Nissan Motor Corporation kezdetekben Datsunnak hívta a modelljeit, viszont miután a Datsunok sikeressé váltak, behúzta a Nissan brand név alá az összes gépjárművet, úgyhogy ez a konfúzió, hogy most ez Datsun vagy Nissan, azt gondolom, hogy itt véget kell, hogy érjön.
És ha már Prince Motor Company, a fontos történelem a Prince Motor Company és a Nissan összefonódásának az, hogy ebből az autóból, ez az S50, az S54-es Skyline-ból, ezt már ugye Skyline-nak hívjuk, sokaknak csak az R34-től felfele él a Skyline, de igazából ez is egy Skyline, és ennek volt egy versenyautó változata, egy 2 literes sorhatos motorral, amit sajnálatos módon vert a Porsche 904-es, és bosszúból, amit ebbe a gépjárműnek vagy a verseny változatába, ez a Prince Motor GR8-as sorhatos motorra ráfejlesztettek egy versenykarosszériát, ami az R380-as versenyautó nevet viselte, viszont mivel 1966-ban nem volt japán Grand Prix, emiatt nem tudtak visszavágni a Porsche-nek, így azt gondolták, hogy ha már itt van ez a tök jó technológia, és így kooperáltunk a Prince Motors-zal, kihangsúlyozom egyébként, hogy 65-ben még a Prince Motors és a Nissan külön volt, és 66-ban váltak egybe, viszont mivel ez kimaradt, ezért az R380-ast azt meghagyták ilyen rekord döntögető autónak, hogy legyen a polcon, tehát egy csomó rekordot, meg top végsebességet azt megdöntöttek vele. Viszont azt a technológiát, amit ott már kitaláltak és megalkottak, miután összeolvadt a Prince és a Nissan, megcsinálták a 2000-es GTR-t, ami itt látható. És ez az első hivatalos GTR? Ez az a GTR, a 2000-es GTR, a nagy GTR, ami kezdetekben 4 ajtós formulában versenyzett, túrautó kategóriába, tehát ez nyilván nem a Grand Prix, viszont a 70-től már kupé karosszériát kapott, és ennek az a különlegessége, hogy igazából 52 győzelmet tudhat magáénak, és már az első évben is szarrá verték vele a Porsche 906-os modelljeit. Összesített pontszámban utána, ha jól tudom, egyébként egy évben helyezésügyileg kikaptak, de összesítettben ott is nyertek, mert ugye ilyenkor több autót indít, tehát azt hiszem 4 autóval versenyeztek. Tehát az a lényeg, hogy elég jó pár éven keresztül sok győzelmet learatott magának ez az autó, és itt látható a kupé karosszériája, ami ugye a 70-től már ezzel a kasznival versenyzett, igazából ugyanaz a motor, 2 literes sorhatos S20-as motor van benne, mint az R380-asba, illetve a Sedan GTR-be és a Coupé GTR-be ugyanaz a motor, és nem összekeverendő az SR20-as szériájával a Nissannak, ami egy sokkal későbbi modellben egy teljesen más konstrukció alapján alkotódott meg, ugyanis ez egy sor 4-es motor, ez pedig egy sor 6-os. Fontos dolog még, hogy ez volt az első olyan szériagyártású motor, ami hengerenként több mint 2 szelepet birtokolhatott és tudhatott magáénak. Úgyhogy azért ez egy elég durva csapásirány így a Nissan történelmébe, és nagyon fontos mérföldkő ahhoz, hogy majd megértsük, hogy miért lett akkor a szenzáció, amikor az R31-et, GTS-t és az R32 GTR az így visszatért egy nagy bummal a verseny szférába, és hogy honnan kapta a Godzilla elnevezést az R32 GTR. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Támogatunk a Bestville 2000 Kft. Itt megérkeztünk, ugye, itt volt egy kis hatásszünet egyébként, mert ugye 72-ben ezt így lenyugdíjazták a GTR-t gyakorlatilag a kupéval, és utána persze jöttek Skyline-ok, meg jöttek GT-k, de hogy egyébként GTR, amivel így versenyeztek is, az nem volt. Úgyhogy a következő állomás az 87-ben az R31 keresztnévre, ugye az R31 ez maga a generációnak a megjelölése, de hogy egyébként ez egy Skyline, viszont nem GTR, hanem ez egy GTS R, tehát itt még nem beszélhetünk arról, hogy GTR, viszont ezzel majdnem egy időben, 2 évvel később kijött az R32-ből a GTS-T és a GTR kivitel, amihez azért fűződik szorosan
az R31, ugyanis tudomásom szerint a padlólemezt azt abban az autóban, tehát azt azért kellett legyártani, mert bizonyos technológiákat, amiket utána a versenyszéria megkövetelt, abban a kaszniban homologizáltak, hogy utána az R32-be beépítve ezzel már tudjanak versenyezni gyakorlatilag. Azért készült két modell, mert itt már a GTR az elért egy olyan szintre teljesítménybe és vezethetőségre, amire már nem nagyon volt mindenki képes, nem egy kényelmes utcai autóról beszélünk. Itt hangsúlyozom, hogy 89-et írunk, és beleraktak egy 280 lóerős, elektromos, összkerékkuplungos, turbós, 2,6 literes, dupla turbós, 2,6 literes sorhatos motort egy olyan autóba, ami mindjárt megmondom pontosan, ami 1400 kg. Most várunk egy kicsit. Meg végigvárjuk. Lehet, hogy az ebédszünetet jelzi majd nekik. Ezt már úgy gondolták a japán mérnökök is, hogy ez lehet, hogy egy kicsit sok, úgyhogy kiadtak egy másik szériát, ami GTS-T névre hallgatott. Ez egy kicsit szofisztikáltabb kivitele volt az R32-nek, ez egy RB20 DET motort kapott, tehát nem egy 2,8 vagy 2,6 literes sorhatos dolgozik benne, hanem csak egy 2 literes sorhatos, egy turbós motor, lényegesen diszkrétebb, 215 lóerővel a 280 helyett, úgyhogy igen. Viszont ami miatt fontos ez az R32, illetve nem ez, hanem amúgy az R32 GTR, hogy itt ugye mindenki be volt zsongva, hogy 16 év után visszatér a GTR a versenyszériába, és meg is mutatta itt is a Nissan azt, hogy azért tudnak még autót gyártani, ami versenyzésre képes, ugyanis ez veretlen volt 4 szezonon keresztül, tehát hangsúlyozom, 4 szezonon keresztül nem tudták megverni ezt az autót. Úgyhogy innen kapta azt az elnevezést is, hogy Godzilla, mert veretlen volt gyakorlatilag, és hát onnantól meg már az autós kultúra, illetve a szóbeszéd az, ami átemelte ezt a kifejezést utána az R33-ra, illetve az R34-re, majd utána az R35-re, de azt gondolom, hogy ez az igazi Godzilla, az összes többi Skyline, GTR-re már más jellemzők miatt illik ez. Most az R35 az nyilván azért, mert akkora lángot ver, mint amekkorát Godzilla okád, de hogy egyébként az origi Godzilla sztori az innen jön, és abból a fantasztikus tényből, hogy 4 szezonon keresztül gyakorlatilag, amikor mindenki azért küzdött, hogy a leggyorsabb legyen, és ott volt, és csaltak, és minden, ez akkor is veretlen tudott lenni. Úgyhogy ez számomra lenyűgöző, meg szerintem bárki számára, aki kicsit nem csak távolról szemléli ezt az autósportos dolgot, hanem úgy tényleg belegondol, hogy mi is történt, hogy miért is fejlesztettek autókat, hogy mi emberek vagyunk olyan hülyék, hogy építünk arra járműveket, konkrétan dolgozunk és meghalunk azért, hogy olyan járműveket csináljunk, amivel utána egymás ellen versenyzünk. Ilyen hülyék vagyunk. És ennek történelme van, itt állunk ebbe a múzeumban, és fantasztikus, hogy pont abban a korban élünk, amikor ezek között a szarok között itt állhatunk, és csodálhatjuk őket. Zseniális. Mondd tovább, mi a helyzet a 33-mal? Szóval a 32 után jött a 33-as GTR, itt már megjelentek olyan finomságok például, hogy V-Spec, ami egy felszereltségi csomagot jelent. Az R33 esetében ez még sok minden nem jelentett, csak egy 17-es BBS felniszettet és egy Brembo fékrendszert tartalmazott. A hajtáslánc, a motor az ugyanaz a 2,6 literes RB26 DET motor, ugyanazzal az összkerékkuplunggal, illetve technológiával, amit az R32-ben is alkalmaztak. Viszont az R34 esetében, ami a következő szériája már a Skyline-nak, itt a GTR esetében a V-Spec az nem csak ezt a két dolgot jelentette, hanem itt már a futóművet is áthangolták, a karosszéria elemekre is kerültek bővítés, toldat, illetve egy teljes egészében karbonszálas motoráztető, ami tartalmaz egy ilyen nagyon kis cuki légbeömlőt, ez is a V-Spec felszereltsége volt, viszont ez már a V-Spec 2, tehát kapott egy V-Spec faceliftet, érted? A felszereltségi csomag kapott egy faceliftet, ahova beletettek egy karbon motoráztetőt, és egyébként, hogyha úgy vágóképezel, akkor látszik is, hogy a fényezés alatt, hogy ez karbon. Tehát ez tényleg karbon, nem csillog rajta, úgy nem tudják úgy lelakkozni, látszik a karbonnak a mintája, remélem. Szóval egy átdolgozott futóművet, karosszéria elemeket, karbon géptetőt, illetve a beltérbe is kapott egy-két módosítást, mint például alumíniumpedálok és speckóbb kardlőülések, hogy egy ilyen spártaibb beltér élményt adjon át a
a sofőrnek. Illetve az R34-ből készült még a V-Spec 2-n kívül még a V-Spec NÜR kivitel, ami pedig még plusz kiegészítőket kapott meg. Ez azért kapta ezt a nevet, mert az R34 V-Spec 2 NÜR-nek a fejlesztés az a Nürburgringen történt, tehát ott lett faragva ez az autó, és igazából ez annak a tisztelgése, hogy ez az autó ez ott készül gyakorlatilag. Ezután viszont volt egy nagyobb szünet azért, mire jött a 35. Igen. Itt azért kicsit elment a levesbe a Nissan, sokáig nem tért vissza, és egyébként nincs 35 kiállítva. Nincs is 35 kiállítva. Nincs, én sem láttam. De teljesen mindegy, beszélj róla, meséld el, hogy mi a sztori vége, ami a mai napig van. Szóval ezután ugye sokáig ilyen rádiócsend volt a GTR felől, amit egyébként már egyszer megcsinált, szóval szerintem akik így követték a történelem során a Nissant, azok nem voltak meglepődve, hogy megint eltűntek. De ugye 2006-ban mutatták be szerintem a Nissan GT-R-t, ami már csak Nissan GT-R és nem pedig Skyline, mert a Skyline széria az teljesen megszűnt. Ez már csak Nissan GT-R nevet képvisel, illetve a Kaszni kódnak a következő lépcsőjét, ugye az R35-öst. Ez már ugye egy teljesen másik hajtáslánc kapott, mint az eddigi GT-R-ek. A váltót hátratették, egy V6-os dupla turbós 3,8 literes benzinmotort kapott, illetve ezt az autót már teljes mértékben automatizált gyártósoron gyártják, emiatt egy kedvezőbb vételára tud lenni, a teljesítménye viszont betegszik egy szupersport autóéval. És nagyon pozitív, hiszen ahogy láttuk a 34-ig még mindig csak a 280 lóerő volt, ugye a Gentleman Agreement szerint, és azóta ez már elmúlt, és végre lehet japán autó. Így van, úgyhogy már papíron is lemerték írni, hogy 460 lóerős motort tettünk bele, ami most már Black Editionnél bőven ilyen 600 lóerő körül jár, így gurul le a gyártósorról, úgyhogy ez már tényleg egy sokkal durvább autó. És akkor így, hogy végeztünk a Skyline és a GTS sztoriával, van a Silvia sztoria, úgyhogy visszatértünk a múltba. Így van. Úgyhogy kezdhetsz egy újabb történetet. Így van, úgyhogy visszaugrottunk egy kicsit, csak ahhoz még sétálni kell. Jó. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Itt vagyunk a Nissan Silvia sztoriának a kezdetén. Azt gondolom, hogy ez egy sokak által ismert széria, sőt, valaki azt se tudja, hogy ebből volt több generáció, vagy mikor készült, hogy készült, mit tud, de az, hogy Nissan Silvia, azt gondolom, hogy aki kicsit is benne van az autózásban, az legalább egyszer hallotta már. Viszont elmondanám akkor, hogy mi is ez a Silvia, honnan indult és miért jutott el oda, ahova már így a drift kultúra, meg a japán autóimádat kultúra felkapta. Ugyanis a különlegessége ennek a sztorinak, hogy ez kezdetben Datsun néven debütált, viszont a Datsun az már egy fejlesztett brand név volt, ugyanis az eredeti név az Datsun kifejezést viselte, viszont mivel a son kifejezés japánul azt jelenti, hogy a pénznek az elvesztése vagy pénzt veszíteni, ez elég hülyén hangzott, úgyhogy megváltoztatták Datsunra. A DAT az elején, az pedig a 3 alapító tagnak az anagrammája, igaz, nem is az anagramma. Kezdőbetű. Hát a kezdőbetű, egy ilyen mozaik szó, és így lett Datsun. Viszont ezt gyorsan meg is változtatták egyébként Nissanra, mert 1965-ben debütált Datsunként, és 66-ban már Datsun Coupé 1005-ösként debütált, viszont 66-ban már át is nevezték Nissanra, úgyhogy mivel ez egy 66-os modell, itt már a Nissan logót látjuk az orrán, és az az érdekessége, hogy ez kézzel készült karosszéria, tehát itt a célcsoport, meg az egész autónak a beállítása, ez egy luxus sportkupé. Tehát ezt annak szánták, hogy ez valahol így a Maserati, meg a Lamborghini. Ezt hívnák ma Gran Turismo-nak. Igen, egyébként. GT autónak. Igen. Ezt hívják ma GT autónak, tehát hogy valahogy ezen a vonalon induljanak el, és emiatt egy teljesen kézzel készült karosszéria, bőrvarrás, tehát hogy ez megjelenik azt gondolom az autónak minden részén. Nyilván az akkori kornak a szellemében, tehát ezek ma már klasszikus autók, nem pedig GT autókat jelentenek, de hogy ennek indult a Nissan. Sajnos nem volt annyira sikeres, hogy ezt a vonalat tovább vigyék, úgyhogy igazából az
a következő szériákban már nem is ezt a célközönséget próbálták megcélozni, hanem elkezdtek egy kicsit erre a kisebb, jó vezethetőségű, dögös megjelenésű, tehát egy ilyen fiatalasabb korcsoportot megcélozni az autóval. Sajnos itt nem tudjuk megmutatni a második generációját a Silviának, viszont a harmadik generációból már látunk egy modellt. Az ugye az hallgat az S110-es karosszéria kódra, utána kezdték el őket S12-nek, 13-nak, 14-nek és 15-nek hívni, de ez még S110. Meg is érkeztünk hozzá. 82-ben, amint a mellékelt példa mutatja, ez egy nagyon drasztikus váltás formavilág ügyében a 66-os modellhez képest, tehát teljesen mást képvisel. Műanyag elemek vannak rajta, szövetbeltér, tényleg egy kényelmes, megfizethető, valószínűleg a fiatalabb korcsoportnak szánt autó, ami hátsókerekes, illetve ez a modell ez pont egy turbós kivitel. Ami nagyon fontos ebbe az autóba, hogy itt kezdte el a japán azt megcsinálni, hogy belepakolja a Kornak az összes újítását, ugyanis ebbe az autóba hangfelismerős ablakemelő szerkezet van. Tehát megmondod neki, hogy húzza le vagy fel, és megcsinálja. Illetve tovább megyek, olyan navigáció van benne, mint a rallis navigáció, hogy diktálja, hogy merre megy. És ez, tehát 1982-ben pofázhattál az ablakemelő szerkezetnek. Ki csinál ilyet? Itt bejött, hogy a fiatalokat megcélozzák, meg egy könnyű, jól vezethető, élvezetes autót csinálnak turbomotorral és hátsókerékhajtással, és megcsinálták az S12-t, ami már elkezdte megkapni azt a motorválasztékot, ami a későbbi Silviákat is végigkíséri, ugyanis ebben már a CA18-as motornak egy kezdeti verziója, CA18ET volt, ami egy egyvezérmű tengelyes CA kivitel, szintén volt elérhető turbós és szívó kivitelben, és ugyanezzel a szellemmel, mivel ez is tökre bejött mindenkinek, megcsinálták az S13-at, aminél elkezdődik igazából az össze-vissza agymenés, hogy most 180 SX, 200 SX, 240 SX, úgyhogy kezdem az elejéről. Szóval, itt láttunk két autót, ez mind a kettő S13, viszont az egyiket a köznyelv az hívhatja PS13-nak, a másik pedig az RS13. Ebbe az a közös, hogy ugyanaz egyébként az apadólemez, csak a felépítménye az egyiknek ilyen csapott hátuljú, bukólámpás, a másik pedig egy kupé és fix lámpás. Ugyanaz a motorválaszték volt elérhető az egyik piacon, más 200 SX-nek, meg 240 SX-nek hívják, a másik piacon pedig 180 SX-nek. Volt benne szívó, turbó, meg minden egyéb? Volt benne 1.8 szívó, 1.8 turbó, 2 liter szívó, 2 liter turbó, CA széria, meg SR szériás Nissan motorok voltak benne, igazából aki szakavatott adnak, ez úgyis sok mindent mond, aki pedig nem, azt meg úgyse érdekli. A következő széria az S14, itt gyakorlatilag nem változtattak sok mindenen, ugyanazt a célcsoportot célozták már meg. Itt annyi módosítás történt, hogy az eddigi kis, könnyű autóból azért, hogy az úton tudjon maradni, lett egy kicsit nagyobb, kicsit nehezebb autó, több komfortelektronikával, több biztonsági felszereltséggel, emiatt ez egy másik kategóriába esett át itt a japánoknál. Csak nekem néz ki úgy, mintha egy kicsit amerikai beütése lenne? Igen, itt két kivitel volt, a korábbi szériákat Zenkinek hívják, aha, illetve a későbbieket pedig Koukinak, aha, és itt egyébként látható mármint itt pont nem látható, mert az egyik az egy S15, a másik pedig egy S14. Annyi, hogy az egyiknek kicsit gömbölydedebb a kivitele, a másiknak pedig ilyen morcosabb, szögletesebb csíklámpája van, úgyhogy emiatt lehet eltérés, de mind a kettő egyébként S14 is ugyanazokkal a motorokkal elérhető. És elérkeztünk az S15-höz is, amiből itt van egy nagyon ritka Cabrio, amit én még életemben nem láttam. Képen se. Tehát, de tudtam, hogy van. Ez volt automata váltóval is egyébként. Akkor ráalkuszom. Úgyhogy ez neked cserébe egyébként meg az S15-öt utcán nagyon sokat látunk itt azért Japánban. Igen. Tehát ezt azért nagyon szeretik a srácok. Igen. Úgyhogy az egész Silvia széria az óriási hatással volt a fiatalokra. És ez a Silvia vége egyébként? Itt befejeződött? Itt befejeződik. Az S15-nél a Silvia befejeződött, viszont tovább él, ugyanis sok elmondás alapján egészen magas szinteken is az egyik legjobb OD driftre. Bitangió súlyelosztása van. A gyári motorválasztékkal nyilván nem lehet olyan nagyokat menni, tehát maximum 220 lóerős SR20-szal lehetett kapni. Tehát az olyan nagy keresztet nem lehet menni, de meg lehet tuningolni, illetve nagyon jó
arra valóban a súlyelosztás, meg a futómbekötési pontok, a futóműgeometria és minden miatt ahhoz, hogy ezzel nagyon közel a gyári állapotához, csak erősebben iszonyat éveket le lehet fűzni, és magasabb szinteken, tehát Drift Masters Formula Driftbe is alkalmazzák ezt a kasznit. Az S-kaszni az egy ilyen nagy, átfogóan a legjobb kaszni driftre, sok ebben jártas ember szerint is. Most, hogy már ebbe is belecsapott, ezt a műsort most kénytelenek vagyunk bezárni, úgyhogy mindjárt lekapcsolom a csávót, és miután már elkezdett mesélni, mert a drifthez is ért, lesz majd természetesen arról is műsor, hiszen elmegyünk majd olyan helyekre, ahol a drift egyébként alapvetően itt kialakult, sőt, meg fogunk ismerni olyan embereket is, akiket akár itt is, még Japánban drift kingként hívnak. Ezek voltunk mára, Somát mindjárt újraindítom, még mosolyog. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és köszönjük a sok-sok információt, Soma remek volt. Addig is kövessetek bennünket, míg jövő hétig nem találkozunk. TikTok, Insta, Facebook. Sziasztok! Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Flottakezelés a Mindcar Market Kft-től. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től. Ha szeretnéd, hogy tiéd legyen egy egyedi uptiming mellény vagy baseball sapka, nincs más dolgod, mint a Szakál Metal webshopján regisztrálni a laptiming kóddal. Így azonnal kedvezményesen tudsz vásárolni. 5000 forintos vásárlás fölött automatikusan tiéd ajándékba a sapka, míg 15 000 elköltött forint után az egyedi mellény. Támogatónk a Bestville 2000 Kft.